Üdvözlök mindenkit, a mai videó témája, miért kerülik a narcisztikusok a mély beszélgetéseket, sebezhetőség és paranoia. Sok kommentet láttam itt az elmúlt időszakban, amikor arról beszélt valaki, hogy nem tud egyszerűen mély beszélgetést folytatni a narcisztikussal. Narcisztikus személyiségzavar az egyik legbonyolultabb és legnehezebben kezelhető személyiségzavar, ez pedig jelentős kihívásokat jelent kapcsolataik és a kommunikáció terén is. Narcisztikusok képtelenek mély, tartalmas beszélgetések folytatására másokkal, ehhez megértéséhez viszont fontos, hogy alaposan megvizsgáljuk a narcisztikus személyiségzavar pszichológiai mechanizmusait, amelyek befolyásolják a narcisztikusok kommunikációs stílusát. Míg a narcisztikus személyiségzavar nagyon szorosan kapcsolódik a mély beszélgetések hiányához, viszont fontos megemlíteni, hogy nem mindenki, aki nem képes mély beszélgetések folytatására, az narcisztikus, ugyanis számos más mentális zavar és pszichológiai állapot is megnehezítheti az adott személyek számára mély tartalmas kommunikációt, például autizmus spektrumzavar, a különféle szorongásos zavarok, elkerülő személyiségzavar, depressziós személyeknél is megfigyelhető ez, disszociatív zavaroknál nagyon sok érzelmileg éretlen személyiség van, akik viszont nem személyiségzavarosak, tehát ezt sok más pszichés állapotnál is megfigyelhetjük, nem csak kizárólag narcisztikusoknál. Ettől függetlenül azok a személyek, akik narcisztikus személyiségzavarban szenvednek, hát biztos, hogy nem tudnak intim, közeli mély beszélgetéseket folytatni másokkal. Először is mi a mély beszélgetés, tehát definiáljuk, és mi ennek a jelentősége. Mint mély beszélgetés a kommunikációnak egy olyan formája, az intimitásra, önfeltárásra, és természetesen az empatikus érzelmi kapcsolatra összpontosít. Az ilyen beszélgetések során az emberek pedig gyakran megosztják a személyes élményeiket, a mély érzéseiket, elmélyednek olyan kérdésekben, mik a céljaik, mik a félelmeik, az értékeik, és ezek a beszélgetések, ezek nem csak a kapcsolatoknak a mélyítését szolgálják, hanem segítenek a személyes fejlődésben is. És akkor most nézzük meg, hogy hogyan is néz ki ez egy narcisztikus személyiségzavaros személynél. Először is a narcisztikusoknál ott van az empátia hiánya, affektív empátia hiánya, érzelmi empátia hiánya, és a mély beszélgetéseknek az alapja az empátia, vagyis az a képesség, hogy beleéljük magunkat mások érzelmeibe, nézőpontjába. A narcisztikusoknak viszont tudjuk, hogy nagyon sekélyes, vagy éppen teljesen hiányzó affektív empátiás képességeik vannak, ez pedig ilyen csak megnehezíti számukra, hogy valódi érdeklődést mutassanak mások belső világa iránt. Amikor valaki mély és intim részleteket oszt meg, akkor a narcisztikusok nem tudják, hogy hogyan reagáljanak megfelelően, mivel egyszerűen nem tudják átérezni a másik fél érzelmi állapotát. Ott van náluk az állandó igény, hogy a figyelem középpontjában legyenek, tehát a narcisztikusok számára a figyelem középpontjában lenni, ez mondhatni, hogy egy alapvető szükségletük, és mély beszélgetések esetén, ahol a beszélgetésnek az iránya az nem csak kizárólag őket érinti, ez csak frusztráló lehet számukra, és ez a helyzet ez általában arra készíti a narcisztikusokat, hogy visszahúzódjanak, vagy ha nem visszahúzódnak, akkor próbálják a beszélgetést saját magukra visszaterelni, hogy fenntartsák a figyelmet saját magukon, tehát hogy a figyelem középpontjában legyenek. Ott van a narcisztikusoknál nagyon fontos pontunk jön, a sebezhetőségtől való félelem. Hát a narcisztikusok azok alapvetően egy olyan énképet építenek ki, ez lenne ugye a hamis én, amely egy nagyfokú látszólagos önértékelésen és folyamatos megerősítés keresésén alapul, és az ilyen önértékelés, ez egy védekező mechanizmusként működik, amely a mélyebb érzelmi sebezhetőség elfedésére szolgál, tehát a hamis én az egy védelmező a narcisztikusoknál. Számukra a sebezhetőség az fenyegetés jelent, nagyfokú fenyegetést, mivel az önértékelésük középpontjában álló felfújt énkép, ez nagyon könnyen megrendülhet, és mély beszélgetések során, ahol a személyes érzések kerülnének előtérbe, a narcisztikusok
attól tartanak, hogy így megmutatják azokat a gyenge pontjaikat, amelyek aztán aláshatják az önértékelésüket a hamisént. Ez a félelem aztán oda vezet, kerülik az olyan beszélgetéseket, amelyek lehetőséget adnak arra, hogy sebezhetővé váljanak, ugyanis, mint tudjuk, a hamis ént azt mindenáron fenn kell tartani, meg kell védeni, így narcisztikus az nem kockáztat, nem vállal semmilyen kockázatot. Narcisztikusok számára a mély beszélgetések azok nagyfokú érzelmi kockázattal járnak, mivel azok olyan érzelmi és személyes információkat tartalmazhatnak, amelyek kiszolgáltatottá tehetik őket. Így az érzelmi kockázat elkerülése érdekében inkább felszínes beszélgetéseket folytatnak, ahol kisebb a veszélye annak, hogy valódi önmagukat mutatnák meg, ezért nehéz is egy narcisztikussal a terápia, mivel nem nyílnak meg, vagy csak nagyon nehezen nyílnak meg hosszas idő után. Beszéljünk a paranoiáról, ugyanis minden narcisztikus paranoiás valamilyen szinten. Így gyakran feltételeznek mögöttes szándékokat mások viselkedésében, és ezt az érzést az interakcióik során is tükrözik. Mély beszélgetések során, ahol nagyobb az esélye annak, hogy a személyes érzelmi tartalom az előtérbe kerül, a narcisztikusok így azonnal kételkedni kezdenek a másik fél szándékaiban. Ezt a kételkedést fokozza a félelem attól, hogy a másik fél az kihasználhatja a kiszolgáltatottságukat, vagy manipulálhatja őket, ha fény derül a gyengeségeikre, a sebezhetőségeikre. Sebezhetőségtől való félelem és kommunikációs stratégiák, narcisztikusok azok megfigyelhető, hogy gyakran alkalmaznak különféle kommunikációs stratégiákat a sebezhetőség elkerülésére. Mi az, amit megfigyelhetünk? Hát mindenképpen a témáknak az elterelését, amikor ugye intimebb beszélgetésről van szó, lenne szó, akkor elterelik ezt, tehát próbálják a beszélgetést ilyenkor a saját érdeklődési köreikre terelni, vagy a siker élményeikre, de semmiképpen sem mennek bele mélyebb témákba önmagukkal kapcsolatban. Így lehetőséget sem adnak arra, hogy mélyebb kapcsolatokat építsenek ki másokkal. Meg lehet figyelni a felszínes beszélgetések előnyben részesítését. A felszínes beszélgetések ezek lehetővé teszik számukra, hogy elkerüljék a személyes és az érzelmi kockázatokat. Ezek a beszélgetések kisebb érzelmi elköteleződést igényelnek, és segítenek megőrizni a narcisztikusnak a kis védőburkát. Mások kritikájának elkerülése a következő pontunk itt. Tehát egyes narcisztikusok kerülnek minden olyan beszélgetést, amelyben mások kritikájának a megjelenése lehetséges. Ez elkerülés ez abból fakad, hogy a kritikák és bármilyen más nem tetsző, de építő visszajelzések, azok egy narcisztikust nagyon mélyen, személyesen sérthetik, tehát mindent egy személyes támadásnak vesznek, ez pedig megrendítheti a felfújt önértékelésüket. Narcisztikusok esetében a mély beszélgetések elkerülése nagy mértékben összefügg a sebezhetőségtől való félelemmel és paranoiával. Ez a félelem és valamilyen szintű paranoia pedig igencsak megnehezíti számukra mélyebb érzelmi kapcsolatok kialakulását, sok narcisztikus az egyáltalán nem képes még egy kicsit sem megnyílni. A pszichoterápia segíthet a narcisztikus személyeknek abban, hogy fokozatosan, bizalommal közelítsenek másokkal való kommunikációhoz. Narcisztikusoknak ez a képtelensége a mély beszélgetésekre hosszú távon jelentős hatással lehet rájuk nézve, és a környezetükre is, tehát először is a mély és tartalmas kommunikáció hiánya, az egyértelműen rontja a személyes kapcsolatoknak a minőségét. Az emberek azok alapvetően szeretik, ha van egy lelki társuk, akivel meg tudják osztani a mély vagy a mélyebb érzéseiket, hát a narcisztikusokkal azonban csak felületesen lehet beszélgetni. Emellett főként a rejtett narcisztikusok hajlamosak lehetnek szociális izolációra, hiszen nem tudnak mély beszélgetéseket folytatni senkivel. A mély beszélgetések azok elősegíthetik az önismeretet és a személyes fejlődést, de a narcisztikusok számára ez a folyamat ez gyakran elmarad. Remélem, így meg tudtam azt válaszolni, amikor nagyon sok kommentet látok azzal kapcsolatban, hogy az emberek azt fejtegetik, hogy miért nem tudnak egyszerűen mélyebben a narcisztikus párjukkal beszélgetni. Köszönöm a figyelmet, ha informatívnak találtad, akkor nyomj egy lájkot. Csatornámon nagyon sok videó van már, közel 400. Lehet, hogy valamelyik kérdésedre megtalálod a választ, nézz szét. Köszönöm a figyelmet.